Jó. Már dupla Lára is távolról. Kicsit távolra vissza ide a... Mehet. Aján. Durva lesz így mindjárt. Hatásszünet. Mint valami Spidet lettél volna. Az biztos, az nem durva, az próbálja meg ki. Akár csak tizet, nem hogy 20-as. Égető nyelvedet. Adat. Nagyon durva. Ez mit drogos videó vagy. Kurva. Utána próbálj meg kólát inni. Van szénsav, amit lemart a citrompótból, szénsavval üdítheted. És megjobban nem arról. Igen. Tiszta jó. Nem bárki ennyi. Aha. Az még Milyenek a túladagolásban? nem tonosság, vaskák. De finom. Megint egy. Nem tudod hova rakni a szádba, és úgy is kikkel a nyelvedben. Megérted? Lenyelted? Vége? Hopp. Egy nyál. Már nem érzed ízeket. Már leégett a nyelve. Vajdjuk a Hát, nyelvébe. timpáncsi. Vajdjuk a nyelvébe. Azt tudja. Nagy posztás jó. Olyan át kell nyúlni. Nem mindjárt vége. Nem már semmi. 2,5 percen megy hamarosan a szenvedés.